Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a lelkitársaknál, mit lehet róluk tudni, hogy vannak, hogy van a kapcsolatuk, milyen gondolataik vannak egymás iránt, és hogyan éreznek egymással kapcsolatosan, és hogy hogyan fejlődik tovább a kettejük kapcsolata. Az én olvasásomban a lelkitársak nem csak férfi és nő, hanem bármilyen kapcsolódás lehet, hiszen a lelkitársak szerintem az égi lélek családunknak a tagja, és vele találkozunk itt a földi megtestesülés során, akivel azt vállaltuk a leszületésünk előtt, hogy egymást támogatjuk a földi síkon. Ez a támogatás azért az nagyon más, mint amit emberi fejjel el tudunk gondolni, és nagyon sok esetben tulajdonképpen éppen, hogy valami nehézségnek éljük meg, pedig az valójában az ő támogatása. No, de akkor megnézzük, hogy mit tudhatunk meg a lelkitársak jelenlegi helyzetéről, hogy állnak ők, mi az ő jelenlegi szituációjuk, mit tudhatunk meg róluk, hogy vannak ők, hogy van az ő kapcsolatuk, mi van velük. Új szakasz indul, úgy látszik, egy új szokásokon alapuló, megújul, mindenképpen megújul, mindenféle szempontból megújul az ő kapcsolódásuk, sokkal értékesebbé válik, mind lelkileg, valószínűleg mind az anyagi síkon. Ehhez viszont nekik hátra kell hagyni néhány dolgot, és akkor megkérdezzük azt, hogy mi az, amit hátra kell hagyni. Mi ez a tolvaj? Hát a reménytelenségtől való félelmet, vagyis hát a reménytelenséget és attól való félelmüket, hogy a reményeik nem teljesülnek, és hogy amit ígérnek egymásnak, azok ígértek, akár a múltban, akár ugye a leszületés előtt, hogy az nem tud teljesülni, de én itt nem ezt látom, vagyis hát azt látom, igen, hogy azért itt jól haladnak. Ez még ott van, talán, hogy a tudatuk mélyén lehet ez a félelem, ez a hozott minta, hogy hát úgysem fog sikerülni, na hát ez az, amit gyorsan el kell felejteni. Amikor ez megfogalmazódik a gondolat, akkor nagyon gyorsan ki is kell így rakni az elménkből. Egyes kutatások szerint 17 másodperc van arra, hogy ezt így sztornozzuk, és lecseréljük valami másra. Erre szoktam javasolni, hogy ezt érdemes, amikor ilyen negatív gondolatok jutnak az eszünkbe, azt érdemes mindig a helyett, amit csinálunk, arra fókuszálni, például itt a lámpa fényére, a lámpa pirosára, a lámpa sárgájára. Tehát nem olyanra cserélni le, hogy jaj, nem félek, ja, meg hogy én ilyen álpozitív vagyok, meg hogy milyen jó lesz, nem, hanem valami másra irányítani a fókuszunkat, amit az elménk el tud fogadni valóságnak. És akkor innentől kezdve az gyorsan törlődik is az a negatív gondolat. Például az elengedés élő közvetítéseknél is beszélek erről, mert ez a omegája, az alfája és omegája az elengedésnek, de a belső gyermeksérülések gyógyulásának is, és a párkapcsolat vagy a kapcsolati traumáknál is, minden oldásnál ez az egésznek a lényege, és nem tudom eléggé hangsúlyozni, hogy ez milyen fontos lenne, de itt is ez a mi megnyilvánul, hogy itt van ez a bizonytalanság, és amikor rátör, akkor rájuk tör, akkor jó lenne ezt lecserélni, de megnézzük, hogy akkor milyen megújulásról van itt szó, mit tudhatunk meg itt a gyermekről,
lehetséges, hogy bocsánat, még görzítem a mikrofonomat. Lehetséges, hogy a kapcsolatban eltávolodás érzékelhető már egy ideje, és ennek a leküzdése vagy megújulása történik, amire most nagy esély van, hiszen az érzelmes Vénusz bolygó egy számára kedvező jelbe ért, és égi útja során, és itt tényleg ilyen nagyon természetesnek élhetjük meg az érzéseket, azokat is, amik korábban nem nagyon tudtunk vele mit kezdeni, és ezek az érzések lehetnek jók, vagy pozitívak és negatívak is. Itt még az is előfordulhat, hogy sok illuzórikus érzéssel találjuk szemben magunkat, hogy sok mindent úgy ráprojektálunk valakire, és itt nagyon fontos lenne ennek az érzés projekciónak a felismerése. Erre megint csak azt tudom javasolni, amit az előbb mondtam, hogyha így túlságosan idilli érzelmeket élünk meg, akkor érdemes a fókuszt arról, ugyanúgy, ahogy a rossz, a negatív dolgokról levenni, és valahogy, mint ahogy mondtam itt, a lámpára, vagy a sárgára, vagy akármire, ami előttetek van, az utcán, a fára, a kertbe, a hintára, szóval bármire, az égen, a felhőre, arra fókuszálni, és akkor azt figyelni, és a gondolatot arra irányítani, mert akkor ezzel tudjuk szabályozni a gondolatvilágunkat. Ez a mindfulness, egyik mindfulness technika, amit itt a videók alatt osztok meg veletek, hogy minél több mindenki tudjon önmagán dolgozni, és tudja fejleszteni és hatékonyabbá tenni a kapcsolatokat, például egy ilyen lelkitársi kapcsolatot. Na, megnézzük azt, hogy ők hogyan gondolkodnak egymásról. Kettőt kérnék szépen. Először a férfi lelkitárs, férfivel jelzett személy hogyan gondol a társára, és a nő hogyan gondol a társára. No, hát a férfi úgy gondolja, hogy a kettejük találkozása tulajdonképpen, vagy éppen, hogy nem nagyon találkoznak mostanában, az számára veszteséget, vagy veszteség élményt okoz, és szeretne ezen változtatni. Például, hogy az előbb kijött az is, hogy megújul ez a kapcsolat, lehet, hogy éppen ezen a téren, tehát akkor kérünk rá, hogy mit tudhatunk meg a látogatásról. És a veszteségre is kérnék szépen. Valószínűleg a nehéz neki ígéreteket, be nem tartott ígéreteket miatt lehet, hogy azért nincsen találkozás köztetek, illetve lehet, hogy most ébred rá arra, hogy ő nem tartott be ígéreteket, és valójában ez is lehetett a háttérben, hogy a találkozásaitok megritkultak. Nem feltétlen az, hogy esetleg te szóvá tetted, bár lehet arról is szó, hogy szóvá tetted, és akkor ez ő nem akkor, amikor te ezt szóvá tetted, ő nem értette, és csak most áll össze a fejében a kép, hogy te miről beszéltél akkor. Ez is lehetséges, és például ez, hogy rádöbben, ez kicsit megrémiszti őt, és ez, meg az is, hogy ő neki ebben milyen szerepe volt. Erre akkor tudunk rádöbbenni, és akkor jövünk rá ilyenekre, hogyha valahogy elkezdünk ilyen
kicsit objektívebben rátekinteni egy szituációra, és nem csak a saját igazunkat hajtogatjuk, hanem amikor megpróbáljuk a másik szemszögéből nézni a dolgokat, és például ilyen azért csinálom így a videóimat, hogy erre buzdítsak mindenkit, hogy próbáljuk már meg a másik szemszögéből nézni, és próbáljuk már meg mindig minden körülmények között elfogadni, hogy van más vélemény, de nekem nem kell azt alárendelődni, csak elfogadni, hogy az ő véleménye az és pont. És akkor megnézzük, hogy a női félnél az látható, hogy ő viszont a társáról úgy gondolja, hogy ez egy olyan égi kapcsolódás, ami sok bizonytalanságot hozhatott már eddig is az életébe, de mégis valahogy jó érzéssel tölti el, vagy tehát a gondolatai mégis pozitívak ezzel a kapcsolattal összefüggésben. És akkor itt kérnék szépen az állandóságra. És a bíróra is. Lehetséges, hogy pont azért érzi úgy, hogy mégiscsak jó ez a kapcsolódás, függetlenül attól, hogy mennyi nehézség és bizonytalanságot lát a másik részéről, vagy gondol a másik részéről, mert azt is észreveszi, hogy azért ez a férfivel jelölt személy azért sok mindenben változik ahhoz képest, amilyen a múltban volt. És ezt nem biztos, hogy könnyen teszi, lehet, hogy látszik rajta az a nehézség, amin ő keresztül megy, mármint a lelki vagy az átváltozási nehézség, és ez lehet lelki is, de lehet mondjuk fizikai síkon is. Például lehet az, hogy a korábbi sikeres munkája az egyszer csak elkezd döcögni, korábban a kapcsolatok, amelyik voltak körülötte, azok elkezdenek ilyen hektikussá válni, egyszer jó, egyszer nem. Szóval, hogy ez itt minden ilyen dolgot érzékel itt a női jelölővel jelzett személy. Ha megnézzük, hogy egyébként akkor ők hogyan éreznek egymás iránt, mit érez egymás iránt ez a két lélek, mit éreznek egymás iránt, és a férfi jelölővel jelölt hogyan érez a női iránt, kettőt kérnék szépen, mit érez iránta, erre vagyunk kíváncsiak, hogy mit érez iránta. És a nő mit érez a férfi iránt. Hát a férfi nagyon nagy bizonytalanságot él meg a nővel kapcsolatosan, mindjárt megkérdezzük, hogy miért, hiszen az is látszik, hogy ő magányosnak éli meg a saját életét, de mégis közben meg azt éli meg, hogy ő nagyon bizonytalan. Lássuk, hogy az egy férfit, hogy mit tudhatunk meg róla. Az bíróra is kérnék szépen. Elképzelhető, hogy ő a saját érzéseivel küzd, és ezt vetíti ki a másik személyre, ezt projektálja rá, hogy a másik személy az oka annak, hogy ez a kapcsolat kettejük között olyan, amilyen, viszont látszik az is, hogy nem bírja elfogadni a saját érzéseit, és ennek lehet olyan oka is, hogy nagyon különböző
közegből érkeznek, vagy nagyon különböznek egymástól, akár korban, akár világnézetben, akár anyagi szinten, társadalmi csoport szintjén, és ezt ő nehezen tudja áthidalni ezt a távolságot, vagy ezt az egészet, ezért küzd ő olyan nagyon. Ugyanakkor még az is benne van ebben az egészben, hogy lehetséges, hogy neki olyan párkapcsolati vagy kapcsolati megélései voltak a múltban, amelyek őt rosszul érintették, amelyek mondjuk vállással vagy külön vállással végződtek, és ezen is nehéz neki túllépni, hiszen ott van benne a bizonytalanság, hogy mi van akkor, ha ez is olyan, ez a kapcsolat, hogy ez sem igazi, vagy ez is majd fájdalmat fog okozni. Na és akkor ez az, ami őt elbizonytalanítja, amikor egyedül van. Itt erre csak azt tudom mondani, hogy itt tényleg az önmunka ilyen esetben, ha bárki hasonló gondolatokkal küzd, az önmunka segít, az, hogy nekiálljuk és végigvegyük, hogy honnan erednek ezek a gondolatok, és akkor itt megint visszautalok arra, hogy csinálok ilyen élő közvetítéseket, ahol bizony erről sokat beszélek, és ebben segítek, az ingyenesben is, és a tagságiakban is, de lehet keresni egyénében is, és akkor ott ilyenekről tudunk beszélni. No, és a női részről pedig azt látjuk, hogy ő benne, hát érzések szintjén ott van az a újra és újra feltörő vágy, ami ahogyan vágyik itt a lelkitársára. Megnézzük, hogy a váratlan öröm mit jelent itt. És a vágy mit jelent? Tulajdonképpen ő neki nagyon pozitív érzései vannak a másik személlyel összefüggésben. Szeretne olyan találkozásokat, olyan jó szokásokon alapuló találkozásokat, amiket talán már ők többször is volt benne részük, és hogy aminek része a lelki elmélyülés is, és még szeretne olyan stabil kapcsolatot ebből, ahol ami nagyon-nagyon vonz előre épül, és nagyon hosszú távra szóló dolog, és amit amire mind a ketten vágynak tulajdonképpen. Szóval itt a női fél részéről itt nagyon pozitívnak érzem ehhez a kapcsolathoz való hozzáállást. A másik fél részéről is pozitív a hozzáállás, ott sokkal inkább a kisítősége, az önértékelési problémái jelennek meg, és az eddigi tapasztalatai azok, amelyek őt akadályozzák, viszont neki ezen át kell lendülni, és ezt egy ilyen nagyon szeretetteljes, támogató energiával segítheti a lélektárs. Lehetséges, hogy van, akinek erre van szüksége, illetve nagyon sok esetben például a belső gyermeksérülés, egy jellemző belső gyermeksérülés, hogy hogy a gyermek azt tapasztalja meg, hogy az ő szeretete, az, hogy őt szeressék, az feltételekhez kötött, hogy jó jegyet hozzon az iskolából, hogy ő megcsináljon ezt vagy azt, és akkor szeretik, és el sem tudja képzelni, hogy őt csak azért szeretik, mert ő megszületett, illetve a szülők meg ezt nem látják, nem veszik észre, hogy amikor ilyeneket mondanak, hogy nem foglak szeretni akkor, hogyha nem eszed meg a reggelit, meg hogyha ezt csinálsz, akkor ez ilyen hatással van, így alakult ki bennünk is, és nem arról volt szó, hogy tényleg nem szerettek a szülők, egyszerűen csak ezt
így kódoltuk le ezeket a mondatokat, és így keletkeztek a belső gyermek sérülések. Na és akkor ilyenekről beszélek még többek között a többi videóban is. Jövő héten lesz megint a belső gyermek élő videó, úgyhogy addigra lehet a tagságba belépni, és ott azt is meghallgatni, és még az előzőt is lehet látni, ha ezt most megteszitek. Szóval, hogy itt ilyen problémával küzdő, és akinek hasonlója van, mert hogy itt sem zárható ki, mert általában az a lélektársak feladata, hogy felhívják a figyelmüket, egymásnak a figyelmét arra, hogy mivel van dolguk. Ezt mondják nagyon gyakran a tükrözésnek, de ugye nem azt jelenti a tükrözés, hanem hogy pontosan ugyanaz, hanem hogy milyen jellegű sérüléseket cipelünk, illetve milyen jellegű karmát hoztunk magunkkal, amit meg kell oldanunk ebben az életben, és ez a lélektársak legfőbb feladata egymással. No, és megnézzük akkor, hogyan alakul az ő kapcsolatuk a következő 1-2 hetes időszakban, mivel nem tudom, hogy mikor csinálok legközelebb ilyen videót, akár mi közbe jöhet. Szóval a következő 1-2 hétben hogyan alakul az ez a lelkitársamnak a kapcsolata, miért tudhatunk meg erről, hogyan alakul. Két magányos ember egymást nézi, egymásra vár, és rengeteget gondolkodnak mély dolgokról is, és tele vannak reménnyel és hittel, és akkor megnézzük még, hogy az özvegy férfire mit kapunk, milyen egyéb dolgot. Hát ő elkezd magában az ő hitrendszerével foglalkozni, valójában elkezd ezen gondolkodni, hogy mi az, amit ő a múltjából, a családjából hozott. Hát, amiről eddig beszéltem minden. Tehát, hogy ő elkezd ezen valójában gondolkodni. Na és akkor itt még a gondolatra kérek rá, hogy mit akar ő. Félelmei. És a leginkább a gondolatait az köti le, hogyha ő változtat a szokásain, akkor az ő attól fél, hogy az ő stabilitása az kibillen, és akkor ő nem tudja, hogy hol lesz otthon, nem tudja, hogy hogyan fog élni. Nagyon gyakran van bennünk ez a félelem, ez is nagyon gyakori az, hogy apaságtól ered, tehát hogy a szülői minta, amit hozunk, az nem adott meg nekünk olyan biztonságérzetet, hogy nem kell félnünk, mert mi mindig képesek vagyunk minden körülmények között megtalálni a megoldást. Még akkor is, hogyha mondjuk az élet újra és újra bizonyítja, hogy erre képesek vagyunk, mégis ott van bennünk ez a félelem, ezért kell ezen dolgozni, mert a kettő nincs párhuzamba, és azt össze lehet könnyedén hozni, és itt neki is ez a legnagyobb problémája, de ezt én nem látom olyan nagyon nehéznek, és nagyon, hát talán látjátok a lapokból, hogy itt nem egy ilyen vészterhes, gondterhes időszak következik. Hát remélem, hogy nálatok sem, és remélem, hogy ti is ilyen jól meg tudjátok élni ezt a következő időszakot. Ebben mindenféle potenciál benne van, de a lényeg a fejlődési potenciál azért, amiért ők találkoznak, és ez a legnagyobb dolog, hogyha úszunk az energiával, amit most az égi segítők nekünk adnak, és kihasználjuk annak az előnyeit. Magam részéről ezzel a videóval is hozzáteszek, és köszönöm, hogyha itt vagytok és megnézitek.
Köszönöm a lájkot, köszönöm a feliratkozást, ha még nem vagytok feliratkozva, a kommenteket is, és ahogy mondtam, a leírásban megtaláljátok az elérhetőséget, és a csatorna logója mellett a csatlakozás vagy a feliratkozás után rákattintva azután megjelenik a csatlakozás gomb, és akkor ott lehet a tagsághoz is csatlakozni. És mindenféle blogbejegyzést találtok még a leírásban, ami pontosan ilyen belső gyermeksérülésekről szól, ami segít benneteket, csak a videó címére kell rákattintani, és akkor ott kinyílik az ablak, úgyhogy mindenkinek nagyon-nagyon jó következő időszakot kívánok. Amíg nem találkozunk újra, addig is sziasztok!